Alibiből felbérel egy utcalányt, hazarepül, kifilézi az asszonyt és visszarepül. Egy klasszikusan kidolgozott, de teljesen ostoba terv. Megnézted már a golf eredményeit? Nem gyenge, eddig 6 milliót kaszált. De második vagy harmadik. A nagy tornákon mindig megremeg az utolsójuknál, és rendre el is szúrja az ütést. Nem bírja a stresszt, nincs idege hozzá, hogy jöjjön. Nem ő volt. Szóval ejtsük az első számú gyanúsítottat, mert még nem nyert nagy verseny. Ja, nem, dehogy. Én csak úgy megemlítettem. Ezt hogy csinálja? Telekinézis. Csak ráfújt. Igen, ez a másik módja. Mr. Jane, lenne egy kérdésem a múltbeli karrierje kapcsán. Ne kíméljem. Ha találkozott más látnokokkal, igaziakkal, ők tudták, hogy csak megjátsza? Igazi látnokok nem léteznek. Ellent kell mondjak. Az unokatestvérem Jolanda az. Az unokatestvére beteg, csaló vagy mindkettő. A témánál vagyunk. Nem, joga van a véleményéhez. Bár téved. Jolanda az. Köszönöm. Ő beszél a túlvilágiakkal. Láttam, amikor csinálta. Beszélt ott valakivel, aki eltávozott? Igen. Akit szeretett, és ma is nagyon hiányzik? Igen. Csak valósnak hitte, és ettől az is lett. Nem. Hiába okoskodsz itt. A tudomány nem minden. 500 éve a rádió is egy csoda lett volna. Pontosan. És 500 év múlva talán az is normális lesz, hogy beszélünk a túlvilágiakkal. A holtakkal? Az édesapja futballedző, igaz? Honnan tudja? Látszik a viselkedéséből, mindegy, de akkor nyilván mondogatta, hogy az élet olyan, mint a futball. És ha a sípszó elhangzik, a játéknak vége. Ennyi volt, nincs tovább. Nincs olyan, hogy túlvilág. Lefutunk a pályáról. Homár, kakaós csiga, luxusjachtok, aztán sútja, a nagy semmi. Szegény elveszett ember. A mennyei királyság valós hely. Jó, akkor ma este, amikor Rigsby áthívja majd a hotel szobájába. Mondjon igent. Tessék? Tudom, azt tervezte, hogy rövid úton elutasítja. Mégiscsak ez az első hete, és alapjáraton nem lövünk házinyúlra, de miért ne? Rigsby bizonyosan kitűnő szerető. Kemény, de korrekt. Igaz? Igaz. A mennyei királyság létezik, Mr. Jane. És önnek is halhatatlan a lelke. Hát, nagyon remélem, hogy téved. Jó itt. Jó itt. Szia. Ez meg én vagyok. Üdv a csapatban, Pelt ügynek. Köszönöm, Rigsby ügynek.